Milla a név, amitől felébred a tér. Két lábon járó energia, benne folyik a vér. Naív a szíve, könnyen bízik bárkiben, de túl sok a kígyó, aki rárepül a vibe-ire. Keveri körülötte a szar, de ő csak legyint, mosoly a fegyvere. És az élet neki kint megáll a lábán, nem viszi el a szél. Minden pofont feldolgoz, nála ez a cél. Darka az apja, ő az örök árnyék, tartja a hátát, ha jönnek a hibás szándékok. Minden megtesz érte, hogy ne essen baja. Ha baj van, ő lép elő, nincs mese, csak szava. Milla borász, létrehoz minden íz, de tudja, a valóság néha szürké, mint a szín a vízben. A pince hideg, de a szíve mindig meleg. Nem véletlen, hogy mindenki köré sereglet. Nem áll távol tőle pár sötétebb ügy, de húzza a határt, ennyi elég, több nem kell köszi. Egyensúlyra játszik két világ között, mint aki tudja, hogy a jó és rossz mezgye szűk. Felnőtt a káoszban, mégis marad benne fény. Az ösztöne súgja, merre menjen, ha jön a nehéz. Nem csúszik el könnyen, pedig húzzák lefelé, de tudja, aki tiszta, azt mindig próbálja a sötét. A háttérben suttognak, minden lépését figyelik, de ő csak mosolyog, ha kell, majd én intézem. Kicsi még a világ, zsebében titkok, amiket nem lát senki. Megvan a saját tempója, azt nem lehet elvenni. A szíve nagy, de az ész is ott van a polcon. Ha hibázik is néha, tanul minden fokon. Milla egy történet, ami még csak most íródik, és aki keresztbe tesz, az gyorsan rájön. Rossz oldalon áll haver, ott nincs semmi illemkódex. Milla tűzfény, energia löket, folyton pörög, soha nem törik meg. Naív, de erős, mert a lelke tiszta. Az életnek mondja, jöhet bármi itt a szikra. Noik mondja, jöhet bármi itt a szikra. Noik mondja, jöhet bármi itt a szikra. Jöhet bármi itt a szikra. Most már magasabbra lép, mint valaha bármikor. A múlt sebeit lezárja, nem marad rajta lánc, bilincs por. Megtanult hinni magában, nem csak másoknak adni. Ma már tudja, aki mellettem marad, azt nem kell bizonygatni. A bor illata kíséri át az éjszakákon, közben a fejében ezernyi terv fut 100 határon. A törvény szélén jár, de nem hagyja, hogy lehúzza. Mindig visszarántja a lelke, mielőtt túl messzire húzna. Milla egy vihar, aki mosolyogva tombol. Ha bukik is feláll, ő sosem ragad a porban. A neve marad, mert nyomot hagy minden helyen, és akinek fáj a jelenléte, az csak látja benne, hogy több, mint egy legenda lesz ő jelen. Milla